Ugye ezek az ösztöndíjak, melyeket mi havonta elküldünk ösztöndíjasoknak, tehát közel 400 ösztöndíjasoknak, ez így egyénenként kevésnek tűnik, és valóban szerint. Összességében sok, de most ezt úgy összegezhetem, hogy mai napig, az indulástól összességében egy ilyen 1,5 millió euróról van szó, ami ösztöndíjként eljutott az erdélyi ösztöndíjasokhoz. Most ez tekintettel arra, hogy ez magánszemélyekről, civil emberektől származik, a világ minden részéből, Erdélyből elszármazott magyaroktól, ezek sokan vannak olyanok, akik nyugatiak közül is, hogy innen mentek el, és ők fontosnak tartják, hogy ezzel a szállal is valamilyen formában kötődjenek ugye ehhez az erdélyi szülőföldhöz. Tehát ez ugye, pénzben így összegezhető, az, ami folyamatosan minden ilyen programnak nagy dilemmája, hogy ugye azt lehet a pénzzel csinálni, hogy vagy keveseknek juttatni többet, vagy nagyon sokat, vagy többeknek kevesebbet. Ennek az arányát pontosan megtalálni nagyon nehéz, de vannak különböző ehhez hasonló programok, ilyen tudomásom szerint, mint a miénk, amelyik egyszerre próbálja meg és egyforma arányban figyelembe venni a rászorultságot és a tehetséget. Amikor azt mondom, hogy tehetség, akkor tudom azt is, hogy ennek a megítélése nagyon nehéz. És mondom a jelenlevő ösztöndíjasoknak, és mondanám minden ösztöndíjasnak, hogy a tehetség az azon kívül, amivel az Isten megáldotta őket, amivel beleszülettek, azon kívül nagy vállalás és nagy munka és nagy elkötelezettség az életre. Ugye, mert egyébként, hogyha én szakmabeli pedagógus, professzor kérdezek, vagy pszichológus, nekem nem tudja megmondani, hogy lehet megfogni a tehetséget. De azért nagyjából tudjuk.